A zene az idő kezdete óta elkíséri az emberiséget, és szépségén túl mély erő rejlik a gyógyítás ereje. Minden hangjegy, minden frekvencia és minden rezgés láthatatlan hídként működik a test, az elme és a szellem között, harmonizálva azt, ami néha kibillen az egyensúlyból. Nincs is többre szükség, mint egyszerűen csak hallgatni. Maga a hang egy természetes intelligenciát hordoz, amely képes átalakítani, megtisztítani és felemelni az energiánkat. A történelem során az ősi civilizációk megértették ezt a misztériumot. Énekléssel, dobokkal, tibeti hangtálakkal és szent mantrákkal egyensúlyozták az életenergiát és visszaállították a belső harmóniát. Manapság a modern tudomány kezdi megerősíteni azt, amit az ősi bölcsek már tudtak. A hangfrekvenciák befolyásolhatják sejtjeinket, pulzuszánkat, agyhullámainkat és még érzelmi állapotainkat is, aktiválva a test vele született öngyógyító képességét. Minden rezgés egyedi módon rezonál bennünk. Egyes frekvenciák megnyugtatnak, mások inspirálnak, vagy mély emlékeket ébresztenek fel. Ez a rezonancia néven ismert jelenség megmagyarázza, miért keltenek bizonyos hangok békét bennünk, míg mások zavarnak. Ennek megértése lehetővé teszi számunkra, hogy újra kapcsolatba lépjünk a zenével, mint terápiás eszközzel, nem csak művészeti formaként, hanem rezgési gyógyszerként is. A gyógyító zene és a plejádi mantrák szent teret nyitnak meg, ahol az energia újra rendeződik és a tudat kitágul. Bennük találkozik az ősi bölcsesség és a modern tudományos felfedezések, megmutatva, hogy az igazi jólét a belső harmóniából fakad. Ezeknek a frekvenciáknak a hallgatása nem csupán egy hallási élmény, ez az átalakulás aktusa. Engedd meg magadnak, hogy érezd, hogy a hang magával ragadjon, és felfedezd, hogyan válhat a zene a legtisztább és legtermészetesebb gyógyszeretté. Ahogy a hanghullámok átjárják a teret, valami ősi emlék ébred fel bennünk, mintha a lélek emlékezne arra a helyre, ahonnan érkezett. A plejádok mantrái különösen erős kapukat nyitnak meg. Olyan frekvenciákat hordoznak, amelyek túlmutatnak a fizikai érzékelésen, és finoman hozzáigazítják a szívterét a magasabb tudatossághoz. Ezek a rezgések mintha fényből szőtt üzenetek lennének, amelyek visszavezetnek saját kozmikus eredetünkhöz. A hang nem csak külső rezgés, hanem belső út is. Amikor egy mantrát hallgatunk vagy ismétlünk, a rezgés befelé utazik, elérve a tudatalatti rétegeit, ahol feloldja a blokkokat, oldja a feszültséget és felszabadítja azt, ami már nem szolgál minket. A hang ilyen formán nem csak harmonizál, hanem tanít, tisztít és megmutatja az utat vissza önmagunkhoz. A plejádi mesterek szerint minden léleknek saját frekvenciája van. Egyfajta lélekhangja, amely összeköt bennünket a csillagokkal. Amikor olyan zenét hallgatsz, amely rezonál veled, valójában ezt a belső frekvenciát ébreszted fel. Ilyenkor a zene már nem csak hang. Híd lesz a dimenziók között, ahol az emberi tapasztalás és a csillageredet egyetlen pillanatban találkozik. A zene tehát nem csupán gyógyít, emlékeztet is. Arra, hogy többek vagyunk, mint a hétköznapi pillanataink. Arra, hogy bennünk is ott él a csillagok bölcsessége. És amikor a gyógyító hangok lágy hullámai átmosnak, megnyílik a szív, kitágul a tudat, és a lélek újra ráhangolódik a saját eredendő fényére. Engedd, hogy a következő hang is rajtad keresztül áramoljon, és vezessen oda, ahol a belső csend találkozik az univerzum örök zenéjével. Ahogy egyre mélyebbre merülsz a hangok áramlásában, észreveszed, hogy a zene nem csak körülvesz, hanem mintha belülről is megszólalna. A hangrezgések olyanok, mint a finom fényfonalak, amelyek összekötik a szívet, az elmét és a lelket, és valami nagyobbat is, ami túlmutat az emberi érzékelés határai. A plejádok mantrái különösen ebben segítenek. Nem szavakkal dolgoznak, hanem tiszta fényfrekvenciákkal, amelyek a szívcsakrán keresztül hatolnak be a tudatba. Ezek a hangok nem irányítani akarnak, hanem emelni, olyan rezgéseket közvetítenek, amelyeket az emberi lélek valaha már ismert, még a földre érkezése előtt. Amikor hallgatod őket, mintha újra ráhangolódnál a saját csillagkódodra. A gyógyító hangterekben a tér megváltozik. A levegő könnyebbnek tűnik, a gondolatok lelassulnak, az érzelmek kitisztulnak. Ilyenkor lép működésbe az a misztikus folyamat, amelyet a plejádiak rezgés újrahangolásnak neveznek. A zene nem csupán ellazít, átírja a frekvenciáidat, és felébreszti a belső fényedet. Ez az a pillanat, amikor ráébredsz,
A zene valójában kommunikáció. Egy üzenet a magasabb világoktól. A hangok között néha mintha apró szünetek nyílnának, ezek a csend pillanatai a legfontosabbak. A plejádi mesterek szerint a csend maga a kapu. A tér, ahol a hang után megérkezik, az üzenet. Ahol a lélek meghallja azt, amit a szavak soha nem tudnának átadni. Ebben a csendben érzed meg, hogy valami láthatatlan jelenlét kísér, támogat és finoman vezet. Ahogy a frekvenciák egyre mélyebben átjárnak, a tudat újra kitágul. Felidéződik benned, hogy az univerzum nem kint kezdődik, hanem benned. És amikor egy hang rezegni kezd a testedben, valójában a saját fényed válaszol rá. A zene így válik kulccsá. Megnyitja azt a kaput, amelyen át beléphetsz a saját magasabb dimenzióidba. Engedd, hogy a következő hanghullám is magával vigye. Mert minden rezgés egy újabb lépés hazafelé, oda, ahol a lelked eredeti dallama született. Ahogy tovább haladsz ezen a hangutazáson, egyre inkább érzed, hogy a zene nem csak hat rád, hanem válaszol is neked. Mintha a frekvenciák figyelnék a lelked rezdüléseit, és finoman hozzáigazítanák magukat ahhoz, amire éppen szükséged van. A plejádi mesterek szerint ez nem illúzió. A hangélő intelligenciája pontosan így működik. A rezgés és a tudat kapcsolatban állnak egymással, és amikor te megnyílsz, a hang is megnyílik előtted. Egy ponton úgy érezheted, mintha a hangok elkezdenék felemelni a tested körüli energiamezőt. Ez a rezgésszintemelkedés pillanata, amikor a szívtér összehangolódik a magasabb rezgésekkel. A plejádiak ilyenkor azt mondják, a lélek emlékszik. Ez az emlékezés nem gondolatokból, hanem érzésekből áll. Finom felismerésekből, mintha a bensődben halkan felgyúlna a fény. A gyógyító zene egyik legszentebb ajándéka, hogy megteremti azt a belső állapotot, ahol a lélek végre fellélegzik. Ilyenkor az idő elmosódik. A múlt sérelmei feloldódnak, mintha a frekvenciák apró fényrészecskékből álló hullámai finoman lemosnák a terheket. A jövő feszültségei pedig eltűnnek, mert a hang a jelen pillanatba hoz vissza oda, ahol a béke mindig megtalálható. A plejádi mantrák különleges része, hogy gyakran nem is értjük a hangzásukat, mégis mélyen hatnak. Mert nem a szavak jelentése a fontos, hanem a rezgés, amely mögöttük van. A plejádi nyelv energianyelv. A hangok a fény különböző sűrűségeit hordozzák. Amikor hallgatod, mintha a tested körül egy finom kékesezüst fényréteg jelenne meg, amely megnyugtat és emel. A hangutazás egy pontján észreveheted, hogy a tudatod egyre tisztább. Olyan, mintha a gondolatok hátrébb húzódnának, és helyet adnának valami magasabb bölcsességnek. A plejádiak ezt szívtér megnyílásnak hívják, amikor a személyiség csendbe lép, és a lélek átveszi a vezetést. És ekkor történik meg a legmélyebb varázslat. A zene már nem kívülről érkezik. Belül szólal meg. A saját lelked hangja válik hallhatóvá. Ez az a pillanat, amikor megérzed, a zene soha nem volt különálló tőled. Mindig is te magad voltál a dallam, a rezgés, a fény. Engedd, hogy ez a belső hang tovább vezessen, mert ezen a hangösvényen a következő kapu már a magasabb tudatosság birodalmába nyílik. Ahol a csillagok üzenetei már nem távoli fények, hanem a saját szíved dobbanásában tükröződnek vissza. Ahogy a hangösvényén tovább haladsz, a rezgések egyre finomabbakká, egyre fénytelibbé válnak. Mintha a zene lassan felemelne egy olyan tudatszintre, ahol a hang már nem csak hallható, hanem látható is. A hanghullámok körülötted fénycsíkokként fodrozódnak, minden rezgés egy újabb színben születik újjá. Kék, ezüst, arany és gyengéd rózsaszín vibrációk váltakoznak, mintha az univerzum saját aurája venné körül a teret. Ebben az emelkedett állapotban valami különleges kezd történni. A hangok ritmusa lassan összehangolódik a szívdobbanásoddal. Mintha a zene és a tested egyetlen közös pulzust alkotnának. A plejádi mesterek ezt a szent összehangolódás pillanatának nevezik, amikor a fizikai test és a lélek rezgése egyetlen egységgé válik. Ebben az állapotban a belső bölcsesség szinte magától megnyílik. A csendben, amely a hanghullámok között elterül, hirtelen újfajta érzés jelenik meg. Egy mély, puha, mindent átható béke. Nem olyan béke, amit valaha emberi tapasztalásból ismertél, ez kozmikus béke. Olyan, mint amikor a lélek felismeri saját eredetét,
A fényből született lét tiszta emléke lobban fel a mélyben. Ekkor érzed meg először a plejádi jelenlét finom érintését. Nem szavak, nem képek formájában, hanem rezgésben. Egy gyengéd fényáramlat érkezik felülről, amely úgy ölel körbe, mintha egy régi ismerős szeretete szimulna hozzád. A frekvencia, amely megérint, tiszta és ismerős, mintha valaha már hallottad volna évmilliókkal ezelőtt. Talán még a csillagok születésekor. A hangok egyre magasabb frekvenciára váltanak, és észreveszed, hogy benned is történik valami. A mellkasod terében mintha egy kapu nyílna, és ezen a kapun át fény árad kifelé. Ez a szívtudat fénye, amely akkor ébred fel, amikor az ember ráhangolódik a saját csillag eredetére. A plejádiak tanítása szerint ebben az állapotban egy különleges dolog történik. A lélek elkezdi meghallani a saját eredeti dallamát. Ez nem emberi füllel hallható hang, inkább egy mély belső érzés, egy vibráció, amely úgy rezegi át a létezésedet, mintha saját fényed énekelne. Ez a dallam nem más, mint a lélek aláírás frekvenciája, azaz ősi jel, amely összeköt téged a csillagokkal, ahonnan érkeztél. És amikor ez a belső dallam találkozik a plejádi mantrák külső hangjával, valami csodálatos történik. A két rezgés egyé válik, és egy új, nagyobb frekvenciát hoz létre. Egy kaput. Ezen a kapun át léphetsz be a magasabb tudatosság tágasabb birodalmaiba, ahol a fény nem csak ragyog, hanem kommunikál, tanít és vezet. Most, hogy a hang és a fény összeér benned, készen állsz arra, hogy átlépj a következő szintre. Arra a térre, ahol a zene már üzeneteket hordoz a csillagokból, és ahol a lélek végre felismeri. Mindvégig hazafelé utazott. Ahogy a hang tovább vezet, a rezgések egyre finomabbá válnak, mintha a zene fényből szőné a teret körülötted. A hanghullámok már nem csak hallhatók, látod is őket. Kék, ezüst és arany fénycsíkokként áramlanak, amelyek gyengéden összehangolódnak a szívdobbanásoddal. Ebben a pillanatban a tested és a lélek ritmusa egyetlen szent lüktetésbe olvad. A csendek a hangok között most különleges kapukká válnak. Ez a csend a plejádiak szerint a valódi üzenet hordozója. Amikor belépsz ebbe a csendbe, egy mély békét érzel, egy olyan békét, amit nem a világból, hanem a csillagokból ismersz. Mintha a lelked felismerné. Igen, már jártam itt. A következő rezgés hullámmal finom, plejádi jelenlét érkezik. Nem szó, nem forma, csak egy fényérintés. Meleg, lágy és ismerős. A mellkasodban mintha egy kapu nyílna, és ezen keresztül belső fény árad kifelé. Ez a pillanat, amikor a saját lélekdallamod életre kell. Egy rezgés, amely mindig is benned volt, csak most válik hallhatóvá belül. A külső plejádi frekvenciák és a belső lélekhang összeérnek. A két vibráció egyetlen, magasabb rezgéssé olvad. Ez az összehangolódás a kapu a magasabb tudatosság felé. Egy rövid, de szent pillanat, amikor megérzed, a zene nem kívülről jön, te magad vagy a hang. A fény, a rezgés. Ahogy ez a felismerés átjár, a tudat kitágul. A hanghangolás bölcsessége egyszerűen beléd áramlik. A gyógyulás nem más, mint visszatérés a saját eredeti frekvenciádhoz. A zene ebben a 2 percben megmutatta az utat. A hang fényéhez, a fény lelkéhez, és a lélek valódi otthonához.